Shots at the back of a gun. Don't shoot yourself and die. Haters are softer than pumpkin pie. Out of my body ain't even alive. I found all the phonies and severed the ties. Sziasztok, én Justin Széned vagyok, és itt van velem Dani. És itt vagyunk Hubi Gamingen. Azaz HuberX szerverén, és gyere fajtolni a házashoz, vagyis hát OP-hoz inkább úgy mondom. Hát nem. Jó van, te se csalsz, ügyes vagy. Ja. Vagyis hát még erőnél vagyok. Pussá, cigány. OP-hoz, gyere OP-hoz. Valaki ott lenn, nincs senki? Nincs senki ott lenn. Jó van. Gyere ide fel, vagy nem tudom. Hát sokan vagyunk fenn. Ez ki ez itt? Jönnek a nokik. Jó, knockback mára megvan ennek is. Gyere már elpenni, ezek sokan vannak. Meg fog halni. Vagy se nem fog, de OP-nál. A 20-as, nem a bugoztatósnál. Hát tudod, ahol OP buggerek, ott az erőpotinál. Ja, azt mondja. Mányé. Szevasz. Gyere már. Itt vannak ketten ilyen cigányok. Au, mi ez a lag? Tudom, eszek egy OP-t. Így ad a potiaidat, aztán menjünk. Nem tudom, tücsköltél? Magadat. Engem te nem tücskölsz meg. Kicsaptam a gyereket, he? Jó, de hogy fog? Megeszed, az csá. Megfogod és megeszed. Jó, ennél nem volt sok jó cucc. Jövök, nyugi, ne sírjál. Úgy nem 2v1, mert szerintem nincsenek együtt, csak... DJ Ákos, te ki vagy itt? De Playboy, te teambe van. Playboy, ülj már le! Mi van, Merki, azt mondja. Na, engem is lelökött. Jó, addig cseréljünk összetet. Mehetünk, meg most megyek... Várj, gyorsan állítok egy DPI-t, így már jó. Hát Hoppa. Amúgy nekem van egy olyanom, hogy így eszem az aranyalmát, és így tudok futni, az amúgy kicsit se jó. Itt egy Saber. Szia, Saber. Valaki nincs, nem látok nevet. Gödörné ugyanott. Még van cucc, ez nem kell nekünk. De mi mindig. Jó, oké. Így amúgy srácok, hogyha bármi kérdésetek van, hogy milyen videóvágó program, felvevő program, hogy csináltam így úgy. Jaj, te mit csinálsz itt? Akkor azt kommentbe kérdezzétek meg nyugodtan, válaszolni fogok mindenkinek a kérdésére. Amúgy a textúra az egy olyan textúra, hogy kivettem MesterMC-ből az alaptextúrát, és abba tettem egy ilyen kis lángot, mert ettől nem laggolok. És nem is látszik, nem még a pofám tőle. Amúgy azért vagyok most ilyen sima Minecraftról, mert hát a MesterMC valamiért letiltotta a Hubi Gaming, vagyis a FunHub-nak az IP-t, és nem azt, hogy letiltotta, hanem az elosztót adja be, tehát az nem tudunk mit csinálni. Itt egy gyerek. Ja, mi van veled? Menj már onnan, én akarom ütni. Szevasz. Repült, mint a nyárfa levéja. Na. De ezt én mondtam a PC-nek. Ezzel mi van? Ez most nem tud ütni, vagy mi? Nokadli? Ja, jó van, tudom. Jó, ez is hacker. Jó. Nézd már, nem lehet hátralökni a gyereket. De jó, help, hop. Már írom, nyugi. Teljes hurka.
Hát igen, ezzel egy baj van. Jaj. Hogy vagyis hát egy ilyen sima Minecraftról vagyunk, ezzel egy baj van, hogy nagyon sokan hackkel jönnek fel. De hát nem baj, ez van. Tehát Playboy. Ja, majd megszokjuk. Erre viszont én csinálok egy olyat, hogy... Controls, és Sensitivity-t lejjebb kapok. Jó, kicsit mégis feljebb. Na, tökéletes. Nem kell. Nincs team! Te nokedli! Az mi, hogy nem tudom megütni? Hol van Ender, vagy mi van? Szavasz. Milyen jó már? Hát oks. Hát jó van, akkor nem ütöm. Ja, nem. Szerintem... Ez mi a rák? Ja, mert admin, vagy nem tudom, valami ilyesmi. Per lista, hogy hubista, várja, mindjárt. Mondom. Tényleg. Perban. Én. Nem, akkor úgy csináljuk, hogy bocs, hogy arcolsz. Nincs jogod ehhez. Én nem tudok. Jó, autóarmoros is, de jó, már megvan. Kibannoltak. Kelly B, Lake GT. Ne üssé már, de farók. Jó, azt várja, eszünk egy OP-t. Mi ez a lag? Ide jött a gyerek és laggolok. Mi a szubista a gyerek? Amúgy ez a PvP része a videónak. Hát majd szerintem fogok szerverbemutatót is csinálni, ez itt egy Bloodix. Menni kéne valahova harcolni, mert ez így nem lesz jó, téged most megölünk, mert nokedli. Te ugrasz? Jó, nem ugrik. Ez is meghat. Ez már megfog. Jó, ne sírjál, várjál. Ez tök buli, így fogok menni, hogy zabálom az almát. Ha? Tim? Anya, de persze, szopjad a gyorsaságodat, te. Makréla. Én úgy ne lepődjetek meg, most nem tudok annyira pépézni, kis képernyőn játszok, úgyhogy... Az igen. Az mi? Jó van. Nem vagyok hülye. Mi van veled, more? Honnan ütsz? Lelöksz? Jó, lelök te! Jó! Szevasz! Hoppá, majdnem ketté koptam. Ja, hogy rajtam amúgy nincs erő. Mi? Nincs erőm. Cserőpoti. Hol vagy? Szorítózni kéne. Azt tudok. Jövök, help, te szamba paci. De persze, engem üssé onnan, ne ügyes vagy. Jó. Igen, úgy az IP a leírásban lesz, hogyha fel akartok jönni, próbáljátok meg Mestremcéről is, ahhoz is megadom az IP-t, nekem nem sikerült, úgyhogy mindegy, azért leteszem. Nekem nincs legendárium, nem is tervezem letölteni, nem szeretem. Te meg meghalsz. Lelök. Jó van.
Ja, ez így szokott lenni, tehát a Dani az Dani. Hú, izmos vagy. Majd ha kibújt a fogad, akkor pofáz. Nem. Ne kiabálj! Na mi van veled? Ezt se bírom megütni, mi ez? Ja jó, van, most már megbírom. Lov. Kiírja takként a gyerek azért, mert hátrás a kardom, hogy lov. Az hogy nem halt meg? Honnan ütsz? Basszudjál meg. Menjél be a púdvás picsát, húzzad oda be. Várjál. Igen, itt van ilyen Ender Chest, ez ilyen nagyon rajt, tehát így nézzétek meg, ez mind OP, ám ezek még ilyen szar kardok, ezek meg erőkettők. Én nem. Igen? Akkor ezt kapd el, ne a náthát. Várjál. Ja, most srácok, ezek az ilyen Hubi Gaminges, meg Mesterem C. De honnan ütsz? Verjen beléd. Jó, na nem kell pofázni. Na, tehát ez úgy lesz, hogy ilyen 12-3 perces lesz, ugye most már lassan megvan a 12 perc, úgyhogy szerintem ez a fight után már megyünk is. Nem hallod? Felkelni. Nem, amúgy nem aludni megyünk, csak innen el. Honnan ütsz, te is már? Én is megfogok. Beígyok egy erőkettőt, kicsapjuk? Na, gyerünk. Na most gyere, geci. Bemegy, megöllek. Gyors egyszerre. Tudom. Anyádat fussál, mikor beiszom az erőkettőt. Jó, itt van valami fazek. Jaj, megint cheater. De cheater kurva. De vaj hack, szukablét. De menj már anyádra, honnan ütsz? És megnyeslek. Meghalt. Jön a zsadányi. Nincs Tim. Ez van. Te leugrasz? Jó, nem ugrik. Na jó van, srácok, szerintem ez a videó ennyi lett volna. Köszönöm szépen a figyelmet. Minden adatot leírok a leírásba. Itt volt velem Dani. Sziasztok! Következő részig tartsatok ki. Halli!